Szervusztok gyerekek, Kőbánya alsó vasútállomás. Ezt nézzétek, mit találtam, 75-ös troli. Így tehát, mivel a keletibe szándékozom menni, kipróbáljuk ezt a stadionig, tulajdonképp az az új útvonala, mert a további rész változatlan. Egyébként tegnap óta, vagyis 2024. augusztus 17-től jár ki idáig a troli. Ez egy ilyen 0 forintos hálózatfejlesztés, hiszen le van húzva az áramszedő, látjátok, itt nincsen felső vezeték. Csodálatos klímás troli. Itt a sok busz között, bár most nem látszik. És akkor nézzük egy kicsit, hogy hogyan, merre indulunk el. Hát sajnos csuklós busszal elég nehéz forgolódni, úgyhogy tesz itt egy szép nagy kört, és ott már jön is a következő szemből. 9111-es pályaszám, vagy rendszám, vagy nem tudom mi ez a troliknál. És akkor Állomás utca, Borbonai utca, szépen kifordulunk a vasút mellé. Át a híd alatt, és akkor gondolom ráfordulunk mindjárt a Pongrác útra. Pongrác úton is a 95-ös busz megszokott és meglévő megállóiban áll meg a troli, ezért most a Kistoronypark. Úgy látszik, hogy sietésben vagyunk, úgyhogy ledekkoltunk itt egy kicsit a semmire. És akkor már is megyünk tovább. Most hagyjuk el a troli garást, itt már van felső vezeték, kíváncsi vagyok, hol állunk meg fölengedni az áramszedőt. Úgy látszik, itt állunk meg közvetlenül a troli garázsnak a kapuja után, most látjátok, mozog a vezeték, több nem látszik belőle innen hátulról se. Szép kis kattogás, és akkor elvileg mindjárt el is indulunk. Így van, taxis bácsi elengedte a trolit, és ott láthatjátok a lepkét van a felső vezetéken. Az két ilyen fordított V-alakú rész a vezetékek körül, és az segíti, hogy betaláljon az áramszedő a vezetékbe. És akkor itt a buszokhoz hasonlóan balra kanyarodunk a Pongrác út végén, és mivel olyan a felső vezeték vonalvezetése, látjátok, itt a belső sáv fölött megy, tehát itt az Őrnagy utcai megállóban a troli nem áll meg. És a következő megálló már is a Puskás Ferenc stadion, ahol én átszállok egy másik járatra, mivel a keletibe megyek, a troli pedig a megszokott Jászai Mari téri végállomásra folytatja az útját.
Ismét vonulunk a keletibe dolgozni, és ma is gyalog megyek, mert nagyon megtetszett ez a kőbányai troli, és akkor mindjárt kiérünk a sarokra, meglátjuk, hogy áll-e benn, vagy várni kell, mert akkor itt maradok hát épp ott megy elni. Látjátok, fordul a híd alá be. Úgyhogy nem is állít még a következő, jó sokat kell várakozni. Amivel a múltkor utaztam, az egy hát ránézésre szinte vadonatújnak tűnő kocsi volt. Most is ott áll már egyébként a következő a 9-es busz mögött. Hétvége van, szombat, úgyhogy lehet, hogy még jócskán kell várni, mire föl lehet szállni a jó kis klímás trollira. Addig is haszalódom itt az árnyékban, enyhe szellő fújdogál, és megint elfelejtettem, bár Bandi bácsi mondta, hogy hívják ezt a szelet, amelyik gyakorlatilag ugyanolyan forró érzetet kelt, mint hogyha kint vagyunk a nyílt napsütésen. Megyek az 50 fokos üvegkalickába, a KCV-re, és akkor erről is egy pár szót, ugye néhány végállomáson és különféle helyeken megesik, hogy például kocsiszínben van úgynevezett hőleváltó, egy dolgozó, aki igény esetén néha egy-egy kollégát le tud váltani egy kör erejéig, vagy egy meghatározott szakaszra, és hát én már talán évek óta nem vettem igénybe ezt a szolgáltatást, de tegnap kettesen voltam, ráadásul utolsó beálló, és a szuperiparival kezdtem, amiben még az a kis nyüves egy picike ventilátor sincsen, tehát hiába kissé nagyobb az ablaka, mint a KCV-nek, de állóhelyzetben még jobban meg lehet benne dögleni, úgyhogy ebből kifolyólag mindjárt a második körömben igénybe vettem a hőleváltót, úgyhogy a 3 iparis körből csak 2-t kellett teljesítenem. Tettem ezt különösképpen abból a felindulásból is, hogy éppen kezdéskor a végállomáson ecsetelték jól értesültnek mutatkozó kollégák, hogy hőpénzt az idén nem kapunk, mert nem maradt rá keret. Azért melegség tölti el a szívemet, hogy akik megérdemelték, már hetekkel ezelőtt fölvehették a 9-12 milliós prémiumukat, mivel benne volt a szerződésben. Hát nekünk ilyen sajnos nincs a szerződésben, úgyhogy mi még attól a, nem tudom, talán bruttó 60-100 ezer forinttól is elbúcsúzkodhatunk, ha ez igaz. Na hát sikerült felszállni, megy a klíma, 91-14 a jele, vezető bácsi elpucolt, most tartok 17 perc várakozásnál, akkor remélhetőleg azért 20 perces követésbe elindul, mert nekem be kell érni a munkába. Közben ott egy ilyen régi fajta vonat a kőalsó hídján elhalad. Nagy nehezen sikerült meglendülni, teszünk itt egy Z-betű formát a Liget téren, kőalsón, és akkor a Pongrác úton nekivágunk felső vezetékmentesen az útnak. Időközben az árnyékban sikerült találkoznom egy
trollis kollégával, aki már várta a váltását, gondolom a következő kocsira várt, mert ezt ugyanaz a sofőrbácsi viszi, aki a tartózkodónál átsorgott vele. És akkor itt a csomó busz, azt tudtam meg az úrtól, hogy 6-10 kilométert bírnak ki ezek a járművek így önjáró üzemben. És a másik kérdésem az volt, hogy amikor felrakja a csápot, automatikusan vált, de azt mondta, hogy kézzel kell átkapcsolni a hálózati üzemre. Úgyhogy most már mindent tudok, ami hirtelen érdekelt, és végigjár a 28A. Látható volt, ott a 3-as, az még csak a Sörgyárig közlekedik, Mázsatéri megállóban áll. És mi meg szépen itt a vasúti felüljáró mögött közvetlen rácsatlakozunk a Pongrác útra, ugye itt a volt Bula épülete, utána a körzeti orvosi rendelő, vagy házi orvosi rendelő, meg a folyton ügyeletes elefántpatika az oldalában. 95-ös számből, és érkezünk mindjárt a Pongrác híd után a trolligarázshoz. Gondolom itt fog valahol megállni a jármű, felrakni a csápokat. A következő megálló úgy látszik, hogy ilyenkor van lehetőség, hogy akárhol felrakhatja, vagy nem tudom. Lehet, hogy följebb van az a kialakított hely, ahol megtervi ezt a műveletet. Egyelőre azt hiszem, hogy még önjáró üzemmódban közlekedünk, holott már a Hős utcánál vagyunk. Egészségesen ki is hagytuk a megállót, és akkor mindjárt a Kerepesi úti lámpához érkezünk. Mellettünk az örök túlélő City Taxi egyik kocsia. Úgyis van, közvetlen fordultunk a szélső sávba, tehát önjáró üzemben közlekedünk, máskülönben azon a felső vezetéken jött volna trolli, és azért nincs megállója az Őrnagy utcánál, mert onnan a vezetéktől nem ér a csápa megállóig. Ugye itt a készenléti épületcsoportja mellett haladtunk el, és akkor már is a Hungária körúti lámpacsoportnál állunk benne sorban. Egy Varga kanyarral ki is kerüljük a sort, mert nyilván ezek a személyautók mind jobbra fordulnak, tehát így talán átjutunk a lámpajelzésen. Már is beértünk a kereszteződésbe, és akkor szokás szerint én itt szállok át a 80-as trollira, és folytatom utamat a Festetics György utca felé. Stadionnál már benn állt a trolli, meg kellett futni, mert már csukta az ajtókat, és mint látjátok, itt vagyok a keleti aluljáróban. Egy kis apró virslis formettit vettem reggelire, és kezdődhet a műszak.
köszönöm, hogy megnéztétek a videót ma is. Várlak benneteket legközelebb, sziasztok! Tralalalila.